A mai adásban. Leszarom. Törj, én ezt szageci. Na. Béla, van egy rossz hírem. Itt nincsen longlog, mi? Honnan tudtad? Ne dudálj! Úgy, centrifugális erő. Ott van. Ne! Ezek valami nagyon csúnya dologgal mennek, szerintem ilyen megkövesedett napraforgó olajba, az meg szénfeketére égek van beleöntve. Biztos vagyok benne. Te miért vagy rózsaszín? Nem tudom. Nem volt más festés. De egy csomó szín van. De a többi nem volt jó. De... Képzel, G-el kezdtem a trónok harcát. Nem tudom, az milyen. És akkor... És az első 4 részben majdnem igazából amit egy pornófilmet néztem, mert egyfesz kurták, meg messzenű volt benne mindenki. Hát mondom, ez zseniális. Megérte. Te gyere, megnyitothattam volna a Pornhubot is, bazd. Ott ha beírod, hogy trónok harca. Szerintem 1/1 filmből, és oda ennek jelenetek, tehát hogy így... Az... Menthető volt. Csak a grafikát meghazudtoltam. Mint a fizikát. Grafikát nem nehéz, ne aggódjál. Lámpát fel van kapcsolva? Ja, igazad van. Mert nem látlak. Ott megy! Ha jól látom. Elaludtam a sárba. Na bassz reggel meg. lett. Miért lett reggel? Szívesen. Zsi unatkozik. Zsi nem szerette a kihívást. Nem, hát pedig este geci vicces vezetni. De jó, oké, akkor majd legközelebb. Ja, jó, várjátok akkor. Kék halál. Na végre. G. Mi van? Én nem ott vagyok. Hát de... Egyébként meg ott van melletted a benzinkút. Hol mellettem? Ott van előtted. Nem, Ott van előtted! Előttem a map másik végén, bazd. Hol? A hülyeségeid, de... Semmi gáz? Még benne van. Főnök, ez a szar legalább jól fizet? Hát, igen, majd szétosszuk 3 között. Ja, értem. Ó, bazd meg. De ne azt a Ja, picsa van itt. El is megyek. Megvan, megtörtént. Basszom. Sikerült. Na szóval. Azért ezt úgy felborítottad, hogy nem tudom visszaállítani egyenesbe, bazd meg. Mondod? Nem baszol ki. Akkor így viszlek, hát. Leszarom. Törj, én ezt szageci. Nem dobunk csak úgy 14 000-et ki az ablakon. Hát te kezdek ott abba az állapotba kerülni. Na, akkor utolsó médiumot viszem. Itt nincsen tempomat? Nincs. Nyomd a gázt. Jó. Jó, mind a 3-an itt vagyunk. Aha! Sokáig tartott. Hát összefutnak a szálak. Ez persze, dobd össze, hogy útba legyen ez a szaz. Mindenhol. De most miért? Bunkózol, G? Bunkózol? Na most miért tüntetted el? Én felvettem a izémet, platómon. Én soha. Így kapsz egy taslit. Bam! Jó, én jövök. Jajjaj! Jó. Minden pozna, felakad! No! És itt jöttetek el végig? Hát hülyék vagytok. És most is fogok ott elmenni. Várjál, most akkor valaki plusz adagot hoz fából? Nem, Következő na a küldi. következő küldi. Ott is még egy kell majd. Ne! Menni kell tankol. Ki az, aki ismét erre akar jönni? Én. Jó, oké, majd megvárlak. Ó, hát igen. Bocs. Mehetek? Jó. Egyszerű, G, tudod, hogy jöttem ott le? Hogy? Anélkül, hogy megboruljak belső nézetbe. Ja igen, ez ilyen plusz 5% erő. Nem, hanem akkor nem félsz annyira a borulástól, mert belülről nem annyira para. Én, hogyha belső nézetbe vezetek, azóta kevesebbet borulok, bazd meg, mint külső nézetbe. Ezt a valóságban is ki kéne próbálni.
Külső helyzetbe vezetsz, és akkor biztos megborulsz. Na. Nagyon jó. Kihozna. Azután meg elindult a kövire. Itt hagyjam ezt a... carriert? Nem, meg kell továbbra is. Mi a log? Aha. Akkor én hol menjek vissza? Hát vissza a felvevő helyre. Ó, hát Hello, bazd meg, én dear. azt hittem, hogy a garázsba, te fasz. De nem. Oh. Ez bunkóság. Most előtte elmegyek tankolni. Ott a picula. Mennyit kaptunk? 22 000-et? Aha. Visszajött a platóára. Ja, úgy igen. Mit trekkeljek, G? A Lock logs... to the worker. Az. Na Béla, hova akarod vinni a Lock to the workers. fejtőhöz vagy a drilling site-hoz? A másik islanden van log station? Van. Jó. De ott csak mediumot tudsz felvenni. Jó, akkor nekem mit kell vigyek? Longot. Long. Akkor innen kell átvigyem a másik városba? Aha. Aha. Ah! Hello. Hát te? Valószínűleg itt freestyle-ral már bazd meg, szerintem medencés partit is tarthattam volna, úgy alakadtam volna. Fogok csinálni szerintem majd ilyen Béla és a fassága is session-t. Zoltán, az szerintem felborult. Már harmadik. De hogy látom, itt már van egy vájat, szóval itt ez nem az én első ötletem, önálló döntésem. Melyik? Hol mész? Nem tudom ki járt ott. Rám dőlt a fa. Ó, Sergi. Te milyen szart viszel? Én. Jaj! Szó szerint. Azt. Ugye nem a kőfejtőbe kell menni. Nem. Akkor ne nézd le majd. Az derék. Ne. Tessék csak haladni. Jó. Mit ha is lettem Haladj. volna. De mi fasz csinálsz? De mi? Na ezt most engedjük el. Igen? Melyiket? De ezzel nem fogok elférni. 2 kamionnal egyszerre. Align the logs, hát a kur... Ma, hogy micsoda? Kur? Hogy beszélsz? Magyarul. Azt hallom. De ez elmegy lengyelnek is. Akkor már benzint nem kell venni. Szerintem ezek nem benzinnel mennek. Akkor is. De csak egy tipp. Ezek valami nagyon csúnya dologgal mennek, szerintem ilyen megkövesedett napraforgó olajba, az meg szénfeketére éget van beleöntve. Biztos vagyok benne. Beszarok ezen a Húzd be anyát, tapadj oda, BAM! Fúrafal közé beakad, éljen! Valaki ideges. Erre ki. Csak horgászik. Erre ki. Ó! Beborultam az árokba. Semmi baj, nem borult ki a sör, és még van egy szál cigim. Nice! Valami sérül. Jaj! És hogy note attention point, itt van melletted a rohadt villanypúzna. Nem tudom, mit csinálsz a mikrofonnal. Semmit. Szedem le a kormányt. Amit? Útban van. Kormány. Útban van. Majd De fog majd kelleni. De nem Akkor most. kihozom ezt a szart. De akkor kihozom. Nem hagyom lent. Hát de neked van kedved ezt a fos még kirángatni? Muszáj lesz. Én inkább veszek még egyet majd. 14 faszom. 000-et. Hát simán. Hát mondjuk gondolj bele, kapsz 22, ott a picula. Ami? Hát a picula.
Mutatom, hogy mi a lényegem erről a trailerről. Jó. Az a baj, már nem tudom útba, én csak útba tudom hagyni. Hát az meg pedig mi dolgoztunk. Ja, abszolút igazad van. Én meg csak ugye ültem a kamionba. Hát meg van bolondulva ez a tetves Chevrolet, bazd meg. Jaj! Ígec. Na, csináltam egy hidat. Mint rendes hidat vagy? Új, jó. Nem, a autókból építettem. Mi nem lepődök meg. Mi eltoltad azt a szart megint? Mert mindig húzod, hogy miért? Nem, csináltam egy hidat. De elsősorban Átjutottam. azért. Hoppá! Raised, ez mire? Ez mire lett ez a szar? Oda volt írva Zoltán. Igen, de nekem csak annyit írt ki, hogy De raised. nekem is Zoltánnak ki volt írva. Nem olvastam el. Na! A heavy duty kocsik azok... A kurva anyádat! De hova az a... Te mit csinálsz? Balra van egy kamion tőled. Látom. Nem megmentős kamion véletlenül? Nem, az csak oda, hogy bemész, azt feloldod. De nem megmenteni kell ezt az autót? Nem. Van küldi. Nem, ez nem az. Csak meg kéne javítani. Íííí. Van egy kis problémája. De van egy kamion, kösz. Olyan szaltoztam a végére. Íííí. Nem lepődtem volna meg. Hogy kerültél te oda? Hát keresztül ment mindenek. Hát előbb még nem is ott volt. Ne dudálj! Jó, és most jön az a rész, amit beszéltünk ma Zoltán. Valakinek üzemanyagot kell majd hoznia. Zoltán az egyetlen szóba jöhető. Hoppá! Valaki felfedezett egy AVD-t. 1005 lesz. És mihez? Nem tudom. Összkerék. Nincs meg az az autó. Nekem ennyi bőven elég volt. Ja. Merre mentek? Hát én Fire, 305 Béla meg... 350 literes a tankom, csak mondom. Én még az előző szigethez mentek? Nem, itt vagyunk. Ja? Jó. Hát megyünk a Island Lake-re, vagyis hát Béla megy arra. Igen, Megyek nem én kell is. valamit, majd ott kell. Nem, át kell menni ahhoz, hogy átmenj a másik, a negyedik szigetre. Mert ott van az átjáró. Ez ilyen nagyon hülye megoldás. Mert nincs meg a híd. Nem tudok átmenni rajta a fával. És nekem addig meg kéne építenem azt a hidat. Így van. Amúgy a Lost Container tök easy, azt Zoltán megcsinálhatnád. Melyik? Steel River-től a Lost Container, az annyi, hogy kell egy daru, meg egy platós autó. Ennyi. Pacifiktől nem félek, hogy elakad, viszont ha nincs benne üzemanyag, azzal igazából baj. eléggé. Meg 10 liter alatt már akadozik. Nem tudod mi a baj, G? Igen. Hogy? Nekem csak lejelzi, hogy hova kell vinni. Ja, akkor hidd el, ott van, én már felfedeztem egyszer. A King of the Hill? Nem, hanem a... Mi a címe? Lost Container. Igen. Akkor ott kell, hogy írja. Nekem csak leadni mutatja, hogy hova kell. Ott van mellette! Hát én látom! Nekem nincs olyan! Még csak nem vagy 8-as, G? Már én meg 10-es vagyok. Ki az, aki ide költözött, ide a semmi közepére, a fák közé. Ez az opáli, lápos, kurva anyádat, hát... Nem lefüllasztottam az engine-t. Ne, hova borulsz? Mi vagy te részeg? Mert ha igen... Hát akkor gyorsan józanod ki. Hozok neked tejet. Meg vizet. What? Psz, tejet. Igen. Az jó részegségre. Persze, elalszol tőle. A tejtől. Öregeci. Hát akkor hozod neked egy lapátot. Jó. Azt el lehet ásni. Nem, ha pofán basztak, azt nem alszol tőle. Mi ez a tócsa itt? Egyenesen bazd meg, a szerte ágazik az út. Hát végig menj egyenesen. Nem fordulja sem erre, csak egyenesen. Jó. Az erdő? Erdőben mi lesz?
Egyenesen. Old meg. Oké. Felborulták is autóval. Nem látod, hogy hol. És milyen közel. Mondanám, hogy menjek, de nem férek be a sziklák között. Én hiszek neked. Bár tudom, hogy rosszul teszem, de Így van. mi lenne nagyon vicces, hogyha villanyoszlopokat is ki lehetne dűteni. Eh, Akkor húznád magadat és az se bírja el a kamiont, ami az izét. És megvan az upgrade is? Ja nem. Ahol felborultál. Nem, azt ott hagytam még. Majd most megyek vissza érte. Szóval itt vagyok a garázsnál. Kell egy kis benzin. Akarod mondani gázolaj? Így van. Olaj, hol? Ne mondd hangosan, mert itt lesz Amerika mindjárt, bazd meg. Gyerekek, hidat építek, mindenki álljon meg. Nem, mert más szigeten vagy, nem fog működni. Ja. Ezer dódó. Ott a picula? Jó. Béla, mennyi tankod van még? Hova menjek? Ott helyben. Mert van még egy híd. Igen, és az hol? Hát, hogyha itt tovább jössz az úton, és ott északra mész, akkor látod, hát pont ameddig fel van fedezve, hogy ott nincs semmi. Látom. Csak a másik oldalán kell felvenni. A melót. Igen? Aha. Hol? Hát még nincs, mert sötétben Ez a- van. Az a kuzin... Nem, még nincsen feloldva, mert a sötétben van. Viszont ha ott előre mész, ott a benzinkút. Te is izével Pacifikkal járkálsz, G? Aha. Akkor nem fogsz sehol alakadni. Elakadtam. Hogy a faszomba? Akkora súly van rajtam. Hát az ki kéne szállni a kocsiból. Jú, na jó. Jaj. Még én szoktam elakadni. Jaj. Hülye vagy. Hogy? Centrifugális erő. Ott van. Ne! Ott is volt. Szóval mi Zuzi? Bunkó vagy Béla, nem tudom, hogy jöttél itt át. Hát nyomtam a gázt. De ne nyomjad a gázt. Na most megtámasztottam egy csinálják? fát. Mert mit nem tudsz megcsinálni, hogy mi van? Hát én folyton fennakadok mindenbe. Hát fel van emelve a felfüggesztésed a kizéden, Pacifikon? Dehogy is. Na hát akkor azt kurva gyorsan fel kéne emelni. Hát most már vissza nem fordulok. Hát de miért nincsen felemelve eleve? Nem is lehetett azért. De fel lehet, bazd A meg, ha nekem fasz fel van lehetett. emelve. Akkor eleve részben van, akkor pláne... Nem értem, hogy mit nem tudsz csinálni. Hát nem kell olyan helyre menni, ahol megbaszódsz. De hát ha te is erre jöttél, Hát de az úton sem mindegy, hogy az úton mész vagy az úton. te nekem te ne. Na, A férmánál ott! Nem fér el, nem. Ő azt mondta, hogy nem. Én berántom magam az erdőbe. Hát ha valami beránt az erdőből. Úgy, most borult fel teljesen. megborult-e? Meg. Pacifika. Aha. Te valami G nagyon tudsz, bazd meg. Mire játszol? Ugyanazzal. Ne, nem Megyek tudok G-ba. visszatolatni. Ja, már kézifék be van húzva. Úgy, igen, nehéz. G ennél szőkenő üzemmódba váltott, bazd meg. Nem tud tolatni, behúzva adja a kéziféket. Világáról nem tud. Elakad. Megpatkázni, nem patkáztad még meg? Hol? Nincsen patka. Na hát ez az. Nem, már az előbb átjutottam. Nagy nehezen. Az életem árán. Jó, erre szokták szakmunkásba azt mondani, hogy ott rohadjon meg a picsába. Többé ez az út nem járható. Na, G, kiszedtem a Western Staradat, van benne egy kis üzemanyag is tankolva. Jó, de miért? Mert útba volt. Miért? Te is a folyónak azt közlekedni? Így bizony. Nem. Nem. Jó, ez kezdjük előre. Te itt mit csinálsz mögöttem?
Így. Mehetünk. Cica. Követlek. Vagy hova megyünk? Nem tudom. Log Station-nél ott lehet azt hiszem longot is fölvenni? Jó, várjál, akkor hülyeséget csinálok, viszont nem adom el a trailert. Ezt visszarakom. És akkor most mehetünk. Ezért is annyi pénzt fogunk kapni, Jézus Isten. Miért arra mész? Hát merre kell? Mert arra van. Akkor megint már meglöklek, az meg. Bum! Felborítasz, kiszállok és megöllek. Meg van, akkor ne akadj el. Na. Jó, van, ne akadj el. Hát nem akadok el, megyek, csak... Haladjál gyorsan. már. Íííí. Na, Véla, van egy rossz hírem. itt nincsen long log, mi? Honnan tudtad? Igen? Ezt lehet nem fogok itt fölmenni. Majd tollak. Szerintem te sem fogsz itt följönni. Mondom, majd tollak. Jó. Engine is stalling. Engine stalled. És hogyha a seggedet a szembe lévő fára rákötöd, Jó, azt csinálom. Borulok. Azután nem jutott sokáig. el is borult. Teljesen megborultál? Aha. Jó, innen már lefele az út. Jó. Azt csak ne csináld. Ja, ez... Ajaj. Az meg rossz kocsi. Ez G-nek a pacifikja, az ott maradt, az enyém meg nem, mi? Nem. De legalább mehetsz újra izél. És nincs meg a palattó, amit vett. Hát a... Na, szóval. Hát vagy innen. A Drummondba. Hát de azért a Drummond is jó helyen van. De látom, semmi. Te így oda akarsz feljönni a Drummond Island-es átjáróhoz? A Drummond izéshez? Nem tud, nincs pénzem, hogy még egy logot vegyek. Vagy ilyen trailert. Akkor te merre mész? Hát ezen gondolkodok. Ja. Mert médiumot le kell vinni az Island Lake-re. Csak amelyre szeretnék menni, azt elzártam még az előző alkalommal. De Ha még nem is ha majd ti lesz. rángatjátok ki, az sokkal jobb. Nem. Mert ha én rángatom ki, akkor téged is megrángatlak vele. Olyan valakit azért megölnek, hogy szellem legyen, és csinálnak belőle film. Ez hülye. Miért gondolkozol ilyeneket? Az bazd meg, az baj. Így. Nem baj. Jó. Szóval ez így, how the fuck? Ott, most borítottam be az összes fát. Na! Egy gyász. Yes. Good. Nem, ez most abszolút nem. Hát hol? Benne van a földbe. A földbe. Íj, ezt nem kellett volna. Mit csináltál? Ajaj. Begrántottam a trailert és most kiesett a fa belőle. És Nem kéne rángatni itt a dolgokat út közben. Nincsen, de visszatolom kamionnal. Béla, neked van darud? Van. Jó. Hogy viszi el longot? Én is ezen gondolkodok, hogy viszel akkor longot. Ja, nincs darum. De rakhatték az elejére ilyen emelőt, ami odafér a longlog pakolóhoz. Na, hát csak alig ment el pár perc ezzel a szarral.